Sziasztok! Magyar Laci 43 vagyok, és genyó. Landvilágon unoköcsémmel Liber Machine 43-mal építettünk egy szerver utánzatot. Mobos szerver, mobilős, igazából ennyi, ugye lehet csatázni, igazából innentől kezdődik majd a csatatér, itt kimegyünk, és innen kezdődik a csatatér. Ennek a játéknak az a lényege, aki átjut a mobokon, meg ugye a többi ellenfelen, és aki ide feljut, az itt nyereményeket tud majd kihúzni. Mindenkinek egy külön láda fog mindig megtelni, hogyha ide felér. Lehet gyántot, sima kardokat, OP-t, steaket, meg ilyeneket nyerni. Igazából a moboktól nyert cuccokat itt lehet majd eladni. Ezt nem tudom miért vettem ide most. Na szóval pókszám, $10, mil, tudjátok a szokásos dolgok. Van egy szemetes, ami magától ürül. Horgász cuccok igazából kis hülyeség. Itt lesz a piac, ne aggódjatok, ezen még változtatni fogunk, jobban fog kinézni. Igen, hát igazából lényegre törően próbálom elmondani. Kis szerencseláda lesz. És ki majd ide lejön, de lerakhatja a nem használ, azokat a cuccokat, amiket nem használ másoknak. Tehát jól jöhet a cuccokat. Ja, hát igazából ennyi a lényeg. Itt van egy kis szivatás. Itt van egy free XP, de senki nem ér el oda, úgyhogy ez így jó. Itt van egy kis XP-zős. Free OP volt, bocsánat. Ez még XP-ző szoba. 2. Itt ennyi, ott meg lesznek bérelhető házak. Úgymond. 1B lesz egy nap, vagy 10, ezen még vitatkoztunk. Én az 1B mellett döntöttem, de hát nem csak tőlem free sajnos. Egy B. Ezek a bérelhető házak vannak kisebbek, nagyobbak. Itt meg igazából parti fény konkrétan. Mindjárt megnézitek. Nézhetitek. Itt van ugye egy villogós redstone nyitó kenyó. Szétment a görgő a videómon. Ja, várjátok. Ezt nem is így kell. Most gomba vagyok, most nem tudom, hogy kell azt elindítani. De egy pecs vagyok, gyerekek. Ja, innen kell, jó. Innen elindítom. 9-es. Hát most mi van ennyi? Ja, egyet, ez meg. Mi nem szóltak nekem. Pillanat. Most elméletileg jónak kell lennie. De miért? Most mi a gond? Azt én nem értem. Jó, most nem érdekelnek a lámpák. Igazából nem is kéne elérni hozzájuk. Azt ott hagyom, ezt nem. Ezt ide rakok ezt miatt. De miért? Ja. Most mi geci van, gyerekek? Jó, már igazából ezekhez a redstone-os genyókhoz nagyon nem értek. De előbb meg tudtam csinálni, nem mindegy. Ez is egy bérelhető kis házika. Itt van ugye a strand, ez meg egy kis ilyen lubickolós genyó. Ott van Csigusz, igen, jól látjátok. Csigusz. Az most semmi, ez egy mellékes dolog. Bérelhető házak, ugye.
Van egy kis kajás szerzős genyó, itt saját magadnak arathatsz kaját, meg ilyenek. Ugye lesz egy állatfarm, ahol ugye állatokat ölhettek ahhoz, hogy az értékajához juthassatok. Igazából ez egy menedékháznak indult, egy ilyen vadászháznak, de hát ez lehet előre. Hát megcsinálsz. Itt is van egy ilyen kis genyó. Most meg itt az állatfarm, ugye. Ez egy ilyen bővítés lesz. Itt lesz a spawn. Most csak ideiglenesen raktam oda azt az ágyat. Bazd meg, mindegy. Nem hallottatok már erről a jellies bigyóról, amitől itt pattogni fogtok. Pillanat. Csinált. Így pattogtok ettől a cucctól. Jó, egyébként. Van, hogy M, meg egy Lacinul 3. Igazából az akar lenni, itt meg ez ugyanúgy egy akadálypálya lesz. Itt megúszhatod a mobokat, meg ugye az embertársakat, akik megpróbálnak megoldani. Minden igaz, a jó fejek. Jó, most végig izélek, és hogyha itt béna vagy, valamit elcseszel, akkor ide szépen beesel, és kiesel a mapból. De azt teljesen kiesel majd a mapból, viszont ennek van egy jó oldala, bukod a cuccaidat. De csak hogyha a mapból esel ki. Nagyon jó oldal. De kellenek nevezítések minden pályán. Még igazából csak itt tartunk, de még ez lesz jobb is. Itt meg egy ilyen kis, ez egy ilyen fény, ez az egész pályát bevilágítja, ez az egy kapcsoló. 100 000 blokk hosszan kiszámolt. Itt vannak a kitek. Jó, hát még majd lesznek itt cuccok, ez egy kis tűzrakóhely. Itt meg még egy szivatás, ugyancsak. Nem nagy, nem dolog. Szóval ugye az első szerencsés játékosnak egy ilyen nagy ajándék, amikor kiveszi, akkor utána már többet nem lesz az itt. Szóval itt kapja egy minőséget igazából. Itt meg, nem tudom, valamiért kiraktam ugye ezeket a képhez hasonló dolgokat, amire ki lehet rakni kardot, vagy ilyesmi. Az most nem tudom, hogy mi a neve. Egy pillanat. Ne pillanat, a eszközkeretet, ugye? Kiraktam. Itt valahol van ez. OP balra, milyen OP. Figyésztve a szétedni. Lámpa is rajáltam. Mint egy ilyet. Itt lesz egy ilyen eszköztár. Itt minden. Ételek, italok, potik, szérumok, fegyverek, páncélok, építőelemek, szerszámok. Még lesznek ilyen dolgok, itt lesz egy szemetes, mint látjátok. Előveszünk egy, jó, hát most szeregörgöm egyébként. Előveszünk egy chestet. Rakjuk, megtartjuk cuccokkal, majd mondjuk így. Kiütöd és gyorsan becsukod az ajtót. Így működik ilyen elven. És utána kiraksz, és majd újra fog töltődni. Itt van egy páncéltelem, amiben majd csak kivételes játékosok. És itt lesznek ajándékok, ilyenek. Egyébként meg így be tudjátok zárni, és egyébként rejtett lesz. Szóval kódoltáblával lehet meg bejönni, itt meg egy ilyen kis alagút lesz, vonatos videó. Nagyon hosszú lesz. Kb. Most mit mondjak? Nem is tudom. Nem tudom milyen példát hozzak fel erre, de nagyon hosszú lesz. Most látjátok ott azt a lámpát, a fehéret. Kb. 100-szor olyan hosszú az a táv. Igazándiból. Nál is búcsúzom tőletek, ma már 9:40 valahánynál járok. Sziasztok, köszönöm, hogy megnéztétek a videót.